ez az oxi-szabad gyök, ez a sejt igyekszik tőle megszabadulni, mert ez pusztít. Ez elpusztít mindent. A sejtnek elpusztítja a legértékesebb állományát, a genetikai állományt. Képzeljék el, hogy a genetikai állomány az egy kromoszóma szerelvény. A sejt magjában egy kromoszóma szerelvény. Az szálacskákból áll, parányi, miniatűr szálacskákból. Ez a szállacskát valaki egyszer széthúzgálta, és még leméretezte. És azt mondták, hogy az ember összes sejtjének... Mondom? Igen, az ember összes sejtjének, dehogy is, egyetlen sejtjének. Azért nem összes sejtjének, mert nagyon sok sejtünk van. Hány sejtünk lehet? Kb. 80 billió. 10 a 12, az milliárd. Még több. 80 billió a sejtjeink szám. Mondjuk a agysejtünk, azt pontosan tudom, hogy kb. 100 milliárd agysejtünk van. Na mindegy, egyetlen sejtnek a kromoszóma állománya olyan kis finoman feltekedett, nagyon áttetsző kis fonalcskákból áll, hogyha ezt kihúznánk, akkor a Föld és a Nap távolságával egyenértékű távolságot kapnánk. Az mennyi a Föld és Nap távolság? 150 millió kilométer. Akkora egy sejtben az a genetikus készlet. Most azt képzeljék el, hogy ez kódolt, minden egyes szelete ennek a kis szálnak jelekkel van ellátva. Minden egyes nanométere, még annál is kisebb. Nanométer, nanóról majd lesz, nanotechnológia ezt bevezet. Ez aztán egy zseniális ügy. Ezzel akkor átakasszom ezen a nanóval, én teljesen el vagyok kábulva, nanó üggyel, én nem ettem még ilyet, mert nekem persze nem adott ilyet. A nanó ügy ez egy külön történet, arról nagyon szívesen beszélnék önöknek, de a nanométer elképzelése, meg ez az, hogy ez a nanó ügy, ezt hogy csinálták meg, hát ez nem is tudom, valaki szerintem ez valami ipari kémkedésnek az eredménye. És a zseniális ötlet ott van, az nem baj, hogy kémkedik valaki, szerintem ez valami kémkedés lehetett. De nem gyógyszercégeknél kémkedtek, hanem más területen is, ez idézőjelben a kémkedés. Megfigyelték, hogy működnek a növények, meg hogy működnek és akkor elfigyelték. Itt a lótuszlevél, a kémkedés ott van, hogy megfigyelek egy biológiai organizmust, hogy működik. A lótuszlevél hiába esik a víz, lepereg róla. Térpelegre, azért olyan a felületkezelése. Nanométeres felületkezelés van. Aztán elkezdték ezt autógyártásban. Németországban például az utak olyanok, ebben jobbak a németek, ezt be kell látni. Hát ez 100 év egyébként, ez csak egy ilyen kis parányi habfodron urandóság utcán, most az utóbbi 100 éve jobb a gazdaság Németországban. Na és? A gazdaság az csak a civilizációnak egy parányi kis része, kultúra nagyon messze van ehhez. A kultúra az egy más ügy. Mi kultúrában sajnos, nem sajnos, hál' Istennek sokkal többek vagyunk, mint ők. Na de például ebben az útügyben jobbak. Tessék Magyarországon betenni a kocsiba a benzint és elindulni. Hegyes halomig megnézni, mennyit fogyaszt a kocsi, ha van pillanatnyi fogyasztás, mire az én autómban van, nézem, hogy mennyit fogyaszt. És látom, hogy Németországba átérve mennyit fogyaszt. És érdekes, kijön körülbelül egy 0,5 literrel kevesebbet fogyaszt 100 km ugyanaz az autó, ugyanazzal a benzinnel. Miért? Azért, mert a németek már nanotechnológiát alkalmaznak az aszfaltozásban is. Ezért. Jobban megy a kell. Most innen, ha akkor azt mondta a Farmex, miért nem lehetne nekem nanotechnológiát is alkalmazni a felszívódás, viszont az is felületeken történik. És megcsinálták ezt a felületi kezelést praktikusan, és zseniális eredmény jött létre. Magyarán a felszívódási ráta, ennek a terméknek a felszívódási rátája 80%-kal jobb lett, mint addig volt. Addig is vezető volt a világon, de 80%-kal jobbá tették, mint volt. Képzeljük ezt el. Ez nagyon hogy ezzel mennyit akasztanak, én nem tudom. Ezt nem tudom elképzelni. Kicsit irigylem is őket. Parancsoljon. Szabadna egy kérdés után. Azt szeretném kérdezni, még erre nem volt szó, hogy ez kapszulában van, és ez bekerül mondjuk önnek egy hónapba. Ha ezt beszél. Tehát én nem csak ezt szedem. Tehát ez egy dolog. De most erről az egyről, mondjuk erről. Én ezt megmondom őszintén, hogy mennyibe kerül nekem, ezt konkrétan szerintem nem tudom megmondani. Egyetlen oka, hogy nem tudom megmondani, ezt kapom mindig. Én kapom, ezt a részt kapom, de elmondom, hogy én még ezen kívül szeretek másokat is, különféle okokból. Most mindig megtaláljuk a live-ban, mit mondtam. Én csak azért kérdezem, mert hogy ezt lehet, hogy csak a milliómos tudja meg, vagy esetleg a szegény ember is. Igen. Tehát én nem tudom, ennek nem értek de teljesen jó a kérdés, nem értek ennek a üzleti marketingjéhez. Én csak egyet tudok, hogy amit ön mond, hogy szegény és gazdag, ez ránk nem igaz. Tehát ön is rabszolga, meg én is. A rabszolga között nagyon minimális a különbség. Amiről beszélünk, hogy az egyik az metártnyi BMW-t használ, a másik meg Skodát. Ez a különbség ez 0,00001%.
a különbség nem itt van. A különbség ott van, amikor valaki percenként keres $100,000. Az már különbség, az hozzánk képes és önhöz képes is különbség. Én nem tartozom az a kategóriához. Tehát tulajdonképpen mi egyformák vagyunk, a különbség minimális közöttünk, én azt gondolom. Én nem szeretném ezt a pénzügyet nagyon ragozni, mert igazából nem tartom annyira lényegesnek. Hogy mennyibe kerül, én azt tudom, hogy durván így havonta erre az egész történetre mondjuk egy 20 eurót költünk, ezen kívül, a gyümölcsökön persze kívül, hogy 20 eurót költünk naponta az egész, 5-en vagyunk a családban, 3 gyermekem van, és kb. 20 eurót költök erre havonta. 20 euró az 5000 forint. Én kb. Ennyit költök rá, na de és azért mert én az a meggyőződésem, hogy ami benne van a lifehack, én abban kicsit még többet szeretnék. Azért, mert a lifehack nekem nem túl, tehát én úgy gondolom, hogy nekem a lifehack nem túl, tehát nem megfelelően individuális. Tehát én úgy gondolom, hogy szeretném megkülönböztetni magam még egy kicsit, hogy még egy kicsit többet ebből vagy abból vagy amabból. De a basic az nálunk ez. Tehát a basic az ez, és erre építek még rá egy-két dolgot. De azt gondolom, hogy az ember élete olyan, hogy először alapokat kell lerakni, és aztán lehet építkezni. Hogyha valaki lerakja az alapokat, és szerintem ez a cég alapozásnál tart. Maximál 42 ország, az nem olyan sok. Ez alapozás, és a finomabb ügyek, azok a ornamentikák és az esztétikák később jönnek. De azt gondolom, hogy benne van a cégben ez a menet. Tehát én körülbelül ennyit költök rá, de a gyümölcsökre nem tudom megmondani, de egyébként a gyümölcs táplálkozás nem sokkal drágább, sőt Németországban talán olcsóbb is, mint a húsevés. De húst is eszünk, tehát nem igaz, hogy nem eszünk húst. Eszünk húst, de nem eszünk minden nap húst, mint ahogy régebben. És hagyunk egy nap a héten, amikor egyáltalán nem eszünk húst. Tudatosan nem eszünk húst. A többi napokon vagy eszünk húst, vagy nem, de ha húst eszünk, akkor inkább halat eszünk, meg megválogatjuk, hogy mit. De ebben az egész koncepcióban nagyon beillett nekem ez, mert visszatérve itt a mitokondriumra, hogy a mitokondrium is azt csinálja, hogy az oxigén az elkezdi termelni a szabad gyököket, és a mitokondrium pedig egy ideig megszabadul tőle. Vannak ilyen enzimkészletei a mitokondriumban, mondok egy enzimkészlet, nagyon csúnya a neve, de hát a DNS-t is megtanulták már sokan. Így gondolom. Tessék? Íme, tessék, zseniális. Mondok egy másikat, ezt is kérem mondja utána, szuperoxidizmutáz. Tessék, szuperoxidizmutáz. Superoxidiz, ez egy enzim, ez a szuperoxidizmutáz. Ez egy enzim, ami a szabad gyököket szépen eltávolítja. Igen, ám csak ennek nagy kapacitása. Annyi szabad gyök ér minket sajnos, annyira rossz az oxidáció folyamat, egyre rosszabb, hogy bizony nem tudja a szabad gyököket, és ezek a szabad gyökök felhalmozódnak, és ezek megtámadják a magot. Megtámadják a magot, azt a 150 millió kilométernyi kis génszakaszt, amit minden egyes információja óriási érték, amelyiktől múlik a hajunk színe, a testmagasságunk, a gondolkodásunk originalitása, egyénisége, hogy a gyerekünkben mit öröklünk át, ezeken múlik. És ez minden egyes picike kis génszakasz kódolva van, pontosan. És hogyha ez az átírás, a fehérjére való átírás, először a DNS-ről, az RNS-ről, meg a fehérre való fehérje szintézis, károsodik, akkor rossz fehérjék keletkeznek. A rossz fehérjék épülnek be a sejtbe. A sejt elromlik. Ha a sejt elromlik, akkor elkezd rosszul szaporodni. A rosszul szaporodó sejtek tumorképzéshez vezetnek. Úgyhogy a génállomány pusztulása nem csak az öregedésnek lesz az egyik mellékállomása, hanem sajnos a tumorképzésnek is. És a halál az nem szép halál lesz, mint ahogy mi szeretnénk igazából Szókratész józansága végezni, hanem egy elég csúnya tumoros halállal végezzük, ami nem egy olyan nagyon jó halál. Azt nem kívánnám én sem magamnak. Az, hogy egyszer csak szépen kimúlok, egy elalvás szép, nem mondom, hogy egy ilyen orgiasztikus orgazmus lesz a vége, bár mindenki ezt kívánja magának, én is ezt kívánom önöknek.